Sziasztok! Azt fogom megmutatni nektek, hogy milyen az, amikor a sorváltás úgy működik, hogy kúszószemmel zárjuk és láncszemmel nyitjuk a sort. Az elején szándékosan picit lazábban horgoltam, hogy lássátok, hogy milyen apró kis trükkök vannak ahhoz, hogy szépen tudjunk horgolni. Ha lazábban horgolsz, jobban fog látszani ez a sorváltás, ha szép szorosan, akkor pedig úgy, mint itt nekem az utolsó 3 sorban, egészen rövid pálcához hasonlatos lesz ez a sorváltás. Kúszószemmel átmegyünk a következő sor első szemébe, legyen jó szoros a kúszószem, majd emelünk egy láncszemet, és ugyanabban a szemben, amiben a kúszószemet készítettük, elkészítjük a sor első rövid pálcáját. Próbálok lassan horgolni, hogy lássátok, hogy hova szúrtam. Itt most nekem 12 rövid pálcám van ebben a sorban, tehát összesen 12 rövid pálcát készítek, és majd a sor végén ismételten meg fogom mutatni, hogy megyünk át a következő sorba. Maga a technika egyébként a színváltásos munkáknál nagyon jó tud lenni, ugyanis a spirális horgolásnál van egy kis lépcső a színváltásban, itt viszont nem lesz. Tehát itt van a sorváltásunk, ott a következő sorunk első szeme, abba beszúrjuk a tűt, áthúzzuk a kúszószemünket, és itt egy láncszemet emelünk. Majd ugyanebbe a szembe, amiben a kúszószemet elkészítettük, visszaöltünk és oda készítjük el a következő sorunk első rövid pálcáját. Ennyi a titok, ha így készíted, jó szorosan, akkor épp hogy látszani fog a sorváltás, de mindjárt meg is mutatom. Nézzétek, ahol lazábban horgoltam az elején, az első pár sorba, ott azért jobban látszik, de itt a vége felé már szinte egy kis X rövid pálcának megfelelő a horgolás képe. Remélem, hogy tudtam nektek segíteni, érthető volt a videó, ha igen, akkor lájkoljátok, kövessetek további hasonló hasznos tartalmakért. Jó munkát kívánok mindenkinek!